A múlt héten olyasmi történt velünk, ami a napló csak nem 14 éves fennállása alatt egyszer sem becsaptak bennünket. Barcai Gabi kolléganőm egy mezőrrel forgatott, aki arról mesélt, hogy naponta kap rajta kukoricatolvajokat. Akkor is lefülelt egy háromfős társaságot, amikor mi ott voltunk. Csütörtökön értesültünk róla, hogy a mezőr hazudott, saját maga rendezte meg a jelenetet. Az állítólagos tettesek a rendőrségi kihallgatáson mondták el, hogy a férfi szabályosan felkérte őket a tolvaj szerepre. Visszamentünk a mezőrhöz, és szembesítettük ezzel az egésszel. Becsapott engem, úgy érzem, hogy csalt. Miért nem szólt nekem arról, hogy ez játék? Megtévesztett engem. Értem. Ez szándékában állt? Nem. Múlt héten bemutattunk egy lopást. Mindvégig biztosak voltunk benne, hogy a valóságot filmezzük. Csütörtök estére kiderült, egy jól megtervezett színjáték áldozatai vagyunk. Az a három fiú, akit mi a filmben bemutattunk, követette el lopást. Hát a lopást nem követette olyan téren, hogy ők nem loptak, hanem én kértem meg őket, hogy a munkámat segítsenek bemutatni. Zoltán rengeteg fotót mutatott nekünk igazi kukoricatolvajokról, ezért sem gyanakodtunk. És meg kell hagyni, a mezőr ügyes rendezőnek bizonyult, ráadásul mindenki remekül játszotta a szerepét. A lopás, a rajtaütés, a veszekedés minden valóságosnak tűnt, és mindvégig azt hittük, hogy dokumentumfilmet mutatunk önöknek. Sajnos nem ez történt. Nem szólt, hogy ez nem egy valós lopás. Ha szól, hogy nem egy valós lopás, akkor ezt úgy mutatjuk be, hogy illusztráció. Csak nem szólt Zoltán. Értem én, hát értem, de hát ez ma most késő, ez ma most ebben ma nem tudok mit csinálni. Úgyhogy ezt én végképp nem tudtam, hogy ez például még külön ilyen engedély kell rá, még olyan engedély, hogy ezt így le lehessen adni. Én megcsináltam azt a munkámat, bemutattam, hogy körülbelül naponta ez megy, vagy körülbelül minden héten két alkalommal. Én most nem tudok mondani, úgyhogy még egyszer, hogyha valakit ebben mesértettem, akkor kérnék elnézést így tévén keresztül. Ezek után pedig jöjjön a mérlegzárás.